Az úgy érte, az így egy motorgós tank. Nem baj, mindenki arra. Fent a dombon gyülekező. Vagy úgy, hogy ne tudjanak minket spotolni, jó? Ne lássák, hogy minden akarok. Inkább menjünk lent. Őket le kell forni, bezony. A páncélon át lesz a necces. Igen. Az ST az brutál. Az mekkorát lő? Nagyon. Nagyon sok. Várjál még, András. Ez kéne ki. Csak még ne, érted, az a lényeg, hogy téged se vegyenek észre. Mindenkit megvárunk. Na mehet, mint lendületben vagyok. Mehet. Bár hogy azok ezek támadnak. K10 lesz, mint a páncélt lesz. Támítsatok rá. Ott vannak bent. Bent vannak. Akkor hátba támadni őket ezerre. Nekem Basszam meg! Hát engem kiszedtek. András próbál bekerülni őket, de látom azon vagy. Piluk, rajtatok a sor. T67-et, Gyuri. Jobb balra lesz. Nem fogja látni. Hát ez... Volt? Látod, ez ugyanúgy átestem, mint hogy én átestem be. Egy hiányossággal, hogy leszarták a nullás részt. Hát, menjünk tovább. De még nem biztos, hogy van két meccs. Hova lőtt? Hát még egy. Lehet. Ott a T67. Mögöttem mi? Melletted bar. Hát ez mégsem volt jó ötlet, ez a nullás sor. Öt perc van a két csata között? Ó, basszus. Még az érdekes húzás volt, hogy bevitték középre. Csak én már annyira elő voltam, hogy én nekem nem volt visszafordulás. Vagy teljesen vissza kellett vonulni. És akkor úgy valahogy máshogy támadni őket, ha már láttuk, hogy ott vannak. Most valószínűleg fordul, kocka. De most szerintem mi fogunk védeni. Addig gyorsan kivetőzzél. SCA-ról kétszer lefektem. Kezdődik a baj. Ha arról nem pattanok le, azt sokkal hamarabb kiszedjük, és akkor